Második napjához érkezett a Fezen Fesztivál csütörtökön, egyebek mellett a Death Angel, a Mercyful Fate, Azaria, a Bagosi Brothers Company és Majka szórakoztatta a közönséget Székesfehérváron. A jubileumi Fezen azért is más, mint a többi, mert 2 év kihagyás után lehetett újra megrendezni. A Fezen az meg Fezen, hát most a 25 éve megy, 2, elnöt az 23, antéve remények megjolták, hogy legyen még 25 is, ha tényleg valóban. 3 év voltam egyébként utoljára az utolsó Fezenen, az is nagyon jó volt, és most éreztem azt, hogy végre kinyitott így a Covid ideje alatt egyébként, úgyhogy hogy újra itt. A harmad nagy színpadon a Fall of the Flow fellépése nyitotta a koncertek sorát, és voltak, akik csak miattuk jöttek el a csütörtöki napra. 8-10 éve hallgatok ilyen hasonló zenéket, nem feltétlenül csak őket, de az összes ilyen hasonló kategóriai zenét szeretem, és igazából végre van fesztivál, úgyhogy lehet jönni. De melyik a kedvenc számod zenét tőlük? Fall of the Flow-tól? Hát igazából inkább a tavasz, de olyan nagyon nagy kedvenc nincs, az összeset szeretjük. Szerintem nagyon mai a stílusuk. Nagyon jó bulizós zenéik vannak. Ennyi igazából, imádom őket. A Fall of the Flow után a Bagosi Brothers Company szórakoztatta a közönséget. Bagosi Norbert külön örömnek nevezte, hogy a Covid időszak után ők is hozzájárulhattak ahhoz, hogy a Fezen ismét a régi fényében tündököljön. Nagyon örülünk, hogy újra itt játszhatunk, és nagyon-nagyon örülünk, hogy újra fesztivál szezon van, és lehet rendesen tolni a rock and rollt. Örülünk, hogy itt lehetünk a nagy színpadon, alig várjuk a koncertet, és egy igazi jó nagy másfél órás Bagosi koncertre számíthat majd a közönség. Melyek a kedvenc számai a közönségnek, amelyeket soha nem hagyhattok ki? Ajaj, hát az Olyan ő az például egy ilyen, de hál' Istennek tényleg az van, hogy szerintem a 75%-át a repertoárunknak ismeri, szereti és énekli velünk együtt a közönség, és ez alatt értem akár a balladisztikus lassabb nótákat is, tényleg minden dalnak megvan a maga időpontja, amikor el tudja kapni az ember szívét. Bagosi Norbert kérdésünkre azt is elárulta, hogy melyik dalt hallhatja tőlük először a közönség. A Visszajövök című nótánkkal fogunk kezdeni. Amúgy azt kell tudni rólunk, hogy minden évben évelején összerakjuk az évi repertoárt, nagyon kevés esetben télünk el tőle. Vannak a közepén mindig extra dolgok, hogy más-más helyszíneken mást játszunk, de alapvetően a keret az marad, és idei évben a Visszajövök azt hiszem most még egy jó pár koncert erejéig a kezdő nótánk, aztán a végében több dal is van, ez attól függ, hogy mennyire szeretné a közönség, hogy visszalépjünk a színpadra. Szép ide, szép oda, Miklóson nem játék, a mentben nem táncol, csak Bagosiék után nem sokkal Majka következett, aki szintén elvarázsolta a nagy érdeműt, igazi parti hangulatot teremtve a fesztiválon. A csütörtöki hangulat tehát talán még a szerdait is überelni tudta. Azonban a Fezenen továbbra sincs megállás, a harmadik napon, vagyis péntek este, a többi közt a Honey Beast-et, Demjén Ferencet és a Carson Komát láthatja és hallhatja a közönség, a Total Dance Fesztivál pedig igazi hamisítatlan retro bulit ígér, olyan nemzetközi fellépőkkel, mint az EFL 65, a Mr. President, a Labush, a Snap, Alice DJ és DJ Sesh, de közreműködik a Cosmix, az UFO, a Happy Gang, Erős vs. Piggy Boy és DJ André is.